idea to begin with. Amit először most szeretnék veletek megosztani, az egy végtelenül egyszerű elgondolás. But this idea is simple on the surface, it's got very deep roots. De úgy van ez, hogy a felszínen nagyon egyszerű, de nagyon-nagyon mélyre vezet, és nagyon mély gyökerei vannak. And it might stir some questions. És azt hiszem, hogy fel fog kavarni bennetek kérdéseket. But I think the questions are going to help us to go deeper. De ezek a kérdések mindig pontosan arra jók, hogy mélyebbre ássunk. And everything I share is just to awaken your own voice and your own conversation as we go further. És minden, amit a mai napon megosztok, az azért teszem, hogy felébresztem a te saját hangodat. Te benned a te magad hangját. Yes. And so I want to start with this simple question. Úgyhogy egy egyszerű kérdéssel szeretném kezdeni. And that is, how do we know when we are dealing and when we are experiencing just our own concept of God? Hogy honnan lehet, a kérdés az, hogy honnan lehet tudni, hogy amikor Istenre gondolsz, akkor mikor csak a saját kis elgondolásoddal van, vagy éppen elfoglalva a saját elképzeléseiddel, or whether we have a friendship with the reality of God. Vagy pedig éppen barátságban vagy a valósággal. Tehát, hogy elgondolásokról van szó, vagy a valósággal, vagy éppen akkor kapcsolatban. How do we know whether we're dealing with the God we created? Honnan lehet tudni, hogy az Isten, akivel éppen kapcsolatban vagy, azt te magad teremtetted? Or the God who takes the initiative to speak to us? Vagy pedig azzal az Istennel, aki mindig kezdeményez azért, hogy beszélgetésben legyünk vele. And I'm not saying one is wrong and one is right, it's just a way of distinguishing. Egyébként nem mondom, hogy az a két felállás, amiről itt most beszéltem, az egyik az egy rossz felállás, a másik meg egy jó, de szeretném, hogy legyünk tisztában, hogy ez két különböző dolog. Because we do have concepts, we do have ideas. Hiszen nyilván, persze, vannak elképzeléseink úgy egyáltalán a dolgokról, de Istenről is. And I was reading this beautiful text in Colossians 1:17. Mostan olvastam a Kolossé 1:17-et, és annyira gyönyörű. Speaking about this interaction between the Father and the Son. Amelyik a fiú és az atya közötti interakcióról, beszélgetésről szól. This movement between the source of existence and the manifestation of existence. Egy mozgásról van szó, két dolog között, az egyik az minden létezőnek a forrása, a másik pedig mindezeknek az elképzeléseknek a manifestációja, megtestesülése. Tehát az élet forrása és az élet megtestesülése közötti kapcsolat. And the author starts seeing something that is much bigger than just the historic Jesus. És ahogy a szerző tehát elkezd látni valamit, ami sokkal nagyobb, mint a Jézus személye, mint történelmi személy. He understands something in this relationship that began long before the Jewish nation even began. És meglát ebben a kapcsolatban valamit, ami sokkal korábban kezdődött, mint hogy mondjuk amikor még nem is létezett a zsidóság, mint nemzet. And he says everything came out of this relationship. És azt mondja, hogy minden ebből a kapcsolatból jött létre. And in fact, everything that exists are held together by this relationship. Sőt, nem csak ebből jött létre, nem csak arról van szó, hogy minden ebből jött létre, hanem mindent ez a kapcsolat tart egybe. So suddenly God is not some other entity somewhere else. Tehát Isten már hirtelen nem csak egy olyan entitás, ami valahol ott kint van, but the consciousness of God saturates everything. hanem olyan, mint hogyha az Istennek mondjuk az, hogy tudata, az így elárasztja, elönt mindent. Ott van jelen, az Isten, mint tudat, jelen van mindenben. It's like a fish in the sea. We can say that
that fish had its beginning, its origin, and its existence in the sea. Egy olyan ez, mint egy hal a tengerben, és mondhatjuk azt, hogy ennek a halnak életének a forrása a tenger. It would not exist without the ocean. A tenger, vagyis az óceán nélkül ez a hal nem létezne. Yet it found an individual, unique expression of the ocean. De ez a hal egy egyéni megnyilvánulásként van jelen ebben az óceánban. In the same way, all of us are swimming in the consciousness of God. És ugyanígy vagyunk mi is, hogy igen, mint ez a halacska. I'm sorry. Haven't finished. Tehát, mint ez a halacska ottban az óceánban, úszunk, az óceán pedig az Isten maga. Tudata, igen, ez a consciousness, ez a magyarul, ez a tudat, ez nem tud jól igen, az elméje, nem tud... So we're all swimming in the mind of God. Tehát úgy mondhatjuk, hogy az Isten elméjében úszkálunk mindannyian. So consciousness and my mind is not something that I just produce by myself on my own. De egyébként a te gondolatait sem olyanok, amik te magad hozol létre egyedül. My brain is not the creator of my mind. És nem az agyam hozta létre az én elmémet. Rather, my brain is a filter of a mind that's much larger. Hanem én úgy látom, hogy az én elmém az egy filter, tehát egy ilyen szűrőként van jelen, ami egy sokkal nagyobb egészt szűr le. That's just a short introduction to the actual verse I want to get to. Actual verse? Yes, in Colossians 1. Oké, tehát ez egy bevezető volt, és akkor most jön az, hogy a Kolossé 1-ről szeretnék beszélni egy picit. Because then it gets to a verse that says Jesus is the image or the icon of the invisible God. És ez a sor, amiről szeretnék beszélni, az úgy szól, hogy Jézus a láthatatlan Isten ikonja. Itt az ikon szó szerepel. Tehát még egyszer Jézus a láthatatlan Isten ikonja. Now for the first community that heard that word, it was a scandal. It was. Amikor ez leíródott, abban a kultúrában az ikon szó az egy nagy botrányt jelentett, hogyha ezt mondta valaki. Because for the Jewish community in which this message was first preached, mert a zsidó kultúrában, ahol ez az üzenet elhangzott, any visible representation of God was an idol. Hogyha a láthatatlan Istent valaki ábrázolni akarta, arra azt mondták, hogy az egy bálvány. Tehát a láthatatlan Isten ábrázolása csak bálvány lehet. So the early Christians had to think, what is the difference between the icon and the idol? És ezért a korai keresztényeknek muszáj volt elgondolkodni azon, hogy van-e különbség, és mi a különbség az egy bálvány és egy ikon között. Now normally we think of idols as something that primitive people did. Ez a bálvány szó mai napig is, tehát úgy használjuk, mint hogyha ez egy ilyen primitív kultúrára jellemző dolog lenne, hogy nekünk ugye nincsenek bálványaink, csak régen voltak. But I think there was something more sophisticated about it than what we imagine. De azt hiszem, hogy itt egy sokkal finomabb dologról van szó, mint amit így először gondolunk, képzelünk. Humans have always realized that there is something more to our existence than what we see. Mert az emberiségnek a jellemzője az, hogy a legkorábbi idők óta az ember az érzékelte és tudta, hogy van valami azon túl, mint ami a látható világunkban van. And so, tehát az egész emberiségre mindig is jellemző volt ez az érzés, hogy van a látható világon túl is valami. And so because of their search for meaning, everything visible became transparent. What do you mean transparent? They could see through the physical and say, this is not the meaning of my life. So what was seen became transparent. Okay. És ezért aztán az is így jellemző lát, hogy amit látunk, akkor mindig azt mondjuk, hogy
Tehát a látható az nem a lényeg. Tehát, hogy valahogy az ember mindig belelátott a látható dolgokba, mindig belelátott valamit, hogy ott kell ott lenni azon túl valami láthatatlan. They can look at the tree and say, that's beautiful, but there's more meaning to our story than what I see. Mondjuk ránéz egy fára, és azt mondja, hogy igen, ez egy gyönyörű fa, de biztos, hogy van ennek egy sokkal mélyebb jelentése, mint amit csak így a láthatóban látok benne. They can look at their reflection in water and say, I can see myself, but there's more depth to me than what I see. Vagy amikor az ember magára tekintett akkor, és amikor csak mondjuk egy víz tükörben meglátta önmagát, és ahogy az önmagára gondolt, akkor is felmerült már a legkorábbi időktől fogva, hogy amit én most látok ebben a tükörben, az nem én vagyok, annál sokkal több vagyok én. The visible did not satisfy our desire. És a vége az, hogy a látható egyszerűen nem elégíti ki a mi vágyainkat. We were drawn to something more. Olyan, mint hogyha valami húzna és csalogatna tovább. Tehát, hogy a láthatón túlra. And I think that's where the idols were birthed. És azt hiszem, hogy valahol itt születhettek a bálványok. We sculpted or carved a symbol of that depth. Létrehoztunk különböző szimbólumokat, ugye korábban szobror képében mondjuk, és tehát, hogy a szimbólum olyan, ami túlmutat önmagán, és hogy azt gondoltuk, hogy ebben a szimbólumban, ebben a bálványban benne van az a mélység, amire vágyunk. And so the image of the idol became the place where we projected our desires and our expectations. És ezekre a bálványokra úgymond így rávetítettük a mi vágyainkat. Tehát a bálványokba beleláttuk mindazt, amire vágyunk. This represents that depth, that meaning that we don't find in the visible. És ezek a bálványok kezdték képviselni azt a mélységet, amire vágytunk. Az életnek a mélyebb értelmét, ami mindig benne volt az emberben. Ez valahogy elkezdtük belelátni ezekbe a bálványokba. And so we allowed our desire to be satisfied and our expectation to be fulfilled in our adoration of the idol. És igazából olyan, mintha megelégettünk volna azzal, hogy a bálványra tekintettünk, azt gondoltuk, hogy ez megelégíti a mi vágyainkat. You might think, what does that ancient history have to do és with akkor lehet, hogy most itt is azt mondta, hogy most miről beszélje ezek ilyen őskori elképzeléseket, miért, hogy jön ez ide? We've just become a little bit more hidden in the way we produce idols. De azt gondolom, hogy csak egyszerűen sokkal finomabb és rejtettebb módon hozzuk össze manapság a bálványainkat. We don't use wood or clay. Nem állunk neki agyaggal tapicskolni, vagy fát faragcsálni. We use concepts and ideas. Hanem főleg inkább ugye az elménkben, a fejünkben and we sculpt faragcsáljuk ezeket a bálványokat. And we sculpt an image of God. És akkor így létrehozunk magunknak Istent, elképzeljük. That would satisfy our desire. Egy olyan Istent, aki beváltja a mi elképzeléseinket, aki kielégíti a mi vágyainkat. That would make the invisible visible. És így tesszük láthatóvá láthatatlant. And so very often we find ourselves in a relationship with our ideas of God rather than the reality of God. És a vége az, hogy tulajdonképpen egy elképzeléssel állunk kapcsolatban. Egy elképzeléssel alakítunk ki egy baráti vagy tehát egy kapcsolatot. And so when the early Christians preached this message of Jesus is the visible representation of God, the Jew says that's an idol. Tehát amikor a korai keresztények elkezdték hirdetni, hogy Jézus a láthatatlan Isten, látható képe, tehát Jézus a láthatatlan Isten látható megnyilvánulása, akkor azt mondták rájuk, főleg a zsidók, hogy ez egy bálvány. Jézus akkor egy bálvány. And that was a big problem. And it still is. És hát akkor ez egy nagy összetűzést hozott, és hát azóta is
benne vagyunk. How do we know that we don't just take our concepts of what we hope God would be and project it onto Jesus? Honnan tudhatod például, hogy most akkor nem, amit Jézusba belelátsz, azt nem csak te látod bele, és nem te projektálod rá a te saját elvárásaidat, vágyaidat. Honnan tudod, hogy I think it is possible. Azt hiszem, hogy ez megtörténik. And it happens all the time Mindig megtörténik. that Jesus just becomes an idol. Hogy Jézusban ugyanúgy bálványt tudsz csinálni. But what is the difference between the idol and the icon? Akkor tisztázzuk, hogy mégis mi a különbség a bálvány és egy ikon között. You see, both the idol and the icon are two different ways of making the invisible visible. Mind a kettőnek ugye hasonló a szerepe, az, hogy a láthatatlant láthatóvá tegye a számunkra. The idol begins in our desire to see the invisible. A bálvány az úgy kezdődik, hogy van bennünk egy vágy, hogy lássuk a láthatatlant. The icon begins Az ikon másképp kezdődik. in the desire of the invisible A láthatatlan vágyából indul ki, és a láthatatlan vágya az, to be known. hogy ismerté legyen. Tehát nem a te vágyad, hanem az ő vágya. The idol begins with the desire of my gaze seeking fulfillment. Tehát a bálvány az úgy kezdődik, hogy az én látásom keres egy megnyugvást, egy megelégülést. The icon doesn't begin with what I see, but with what is seen in me. Az ikon viszont nem abból indul ki, amit én látok, hanem az ikon az abból indul ki, ami én bennem látszik, amit valaki én bennem lát. When I first met Mary Ann not too long ago, Amikor először találkoztunk Mériennel, mintha ma lett volna, nem volt rég, csak 3 évtizede. I couldn't keep my eyes off her. Nem tudtam nem levenni a szememet róla. I wanted to know where she going, what she doing. Mindig akartam tudni, hogy hol van éppen, mit csinál. We were on a mission trip. Egy missziós úton voltunk egyébként, ott ismerkedtünk meg. And then something even more significant happened than what I saw in her. És ugye mindig a szememmel keresgéltem őt, és aztán volt egy pillanat, amikor megéreztem, hogy történt valami, ami még ennél is fontosabb, mint az, hogy én itt keresgélem őt. There came a day in which I saw that she saw me. Eljött az a nap, amikor megláttam, hogy Mérien lát engem. And what I saw was less important than what she saw in me. És amit én láttam ő benne, az annál még fontosabb lett számomra az, amit ő látott én bennem. What I saw was beautiful. Mert amit én láttam, az csodálatos volt és gyönyörű. But the fact that she saw me was overwhelming. De az, hogy megéreztem, megláttam, hogy ő lát engem, az teljesen letett, a padlóra tett engem. And this is the thing that happens in 2 Corinthians 3 verse 18. A 2 Korintus 3:18-ban ez történik. It says we see the face of Christ. Látjuk, azt mondja, hogy látjuk a Jézus Krisztus arcát. And it's as if our gaze is inverted. És olyan, mint hogyha ez a megfordulna a látásunkba, mint hogyha egy megfordulás történik. Instead of being obsessed with what we see in God, Már nem azzal vagyunk elfoglalva, hogy mi mit látunk Istenben, in Christ we are overwhelmed that God sees us. hanem leterít bennünket az az élmény Krisztusban, amit Isten lát mi bennünk. I'm no longer in love with my ideas about God. Nem az én elképzeléseimmel vagyok szerelemben Isten iránt, I'm in love with the God who can't help himself. He looks at me the whole time. hanem egy olyan Istennel vagyok szerelemben, aki folyamatosan engem néz, és szerelmes belém. And this reality is beyond language. És
ez a valóság, ez nyelvileg nem leírható, szavakkal nem írható le, nem tudunk róla beszélni. I mean, there's a place for language. Megvan a helye a nyelvnek, But language need to be more pliable, more like clay. de olyan jó lenne, ha a nyelvünk valahogy egyre kifejezőbb lenne, hogyha... igen. Sometimes our idea is like a cup like this. Az elképzelésünk sokszor olyan, mint mondjuk ez a bögre. We form our idea of God. Készítünk egy bögrét, Isten a bögre. We shape it. Szépen kiformáljuk. Until we're very impressed with it. És amikor már nagyon-nagyon tetszik, we think this is the best I can do at the moment. Azt mondom magamnak, hogy ennél szebbet nem is tudnék már csinálni ebben a pillanatban. Then we spend years utána doing éveket all the artwork on it. Töltünk azzal, hogy szépen ki is pingáljuk. Until we think this is beyond questioning. Akkor már megkérdőjelezhetetlenül gyönyörű az Istenünk. And when we put it in the oven and we make it permanent. És akkor utána betesszük a forró kemencébe azért, hogy örökké tartson, tehát hogy tartósítsuk. We invest so much of our life into this idea. Az életünkből annyi energiát teszünk egyébként ebbe a folyamatba, hogy az Istenünket így But when our ideas lose their flexibility. Csak hogy amikor így kiéget, amikor már nem rugalmas az az agyag, az a forma, amit te létrehoztál. When our ideas become baked and hard. Amikor megkeményedik az elképzelésed. That is a sure sign of a relationship with an idol. Akkor akkor tuti lehetsz benne, hogy elkészítetted a bálványodat. Kész. Ideas have got a function. Megvan a helye az elképzeléseknek, a gondolatoknak, látásnak. They have value. És értéke is van tulajdonképpen az emberi elképzeléseknek. Például annyira örülök, hogy beszélgethetünk That's most. why we're here today. Azért vagyunk itt, hogy legyen hogy eszmét cseréljünk. But our ideas need to be more like a sponge. De mégiscsak olyanoknak kéne lenni a gondolatainknak, mint mondjuk egy szivacs. That can absorb ami csak the water. szívja a vizet. But the ocean remains bigger than the sponge. De az a szerencsétlen szivacs soha az életben nem fogja tudni felszívni az óceánt. Tehát szivogathatod az óceánt a szivacsoddal, de... And the sponge can be a useful tool if you need to take that water somewhere else and wash something to bring out its beauty. És megvan a feladata a szivacsnak is, tehát az tök jó, hogyha elmehetsz vele, és szépen letisztogathatsz vele valamit, vagy szépé tehetsz valamit. But it will lose its function if it becomes hard and inflexible. De maga a szivacs egyébként semmit nem ér, hogyha száraz, és csak kemény, és nincs is benne víz, akkor ott tette meg a fene. Okay, good. So I'll conclude with that's the first idea. Yes, first idea. Yeah, first idea. Yeah. Should I conclude it, or do you want to just do a... If you feel you wanna... Okay, so I'll end up with that same question that we began with. Zárásként akkor szeretném azt a kérdést megismételni, amivel indítottunk. How do I know that I'm just busy with my own ideas about God? Honnan tudhatom, hogy most a saját elképzelésemmel vagyok kapcsolatban? Or whether I'm busy with the reality vagy of pedig God. a valósággal vagyok kapcsolatban. I think if our ideas invites us into a new and bigger experience of God. Azt hiszem, hogyha az elképzelésünk az bevisz bennünket egy tágasabb élménybe, mint ami eddig volt. They're really useful. Akkor ez az elképzelés, ez jó neked, ez hasznos, ez... But if our ideas try to capture God. De hogyha az elképzelésed olyan, hogy én most megértem Istent. If we find our security in the fact that we are right about God. Hogyha a biztonságodat abban találod meg, hogy én nekem igazam van Istennel kapcsolatban. Tehát, hogy igazam van, amit én tudok, az igazság Istennel kapcsolatban, és ez ad neked biztonságot.
then they've lost their value. akkor az már nem egy értékes. It's kind of, if you imagine we all sat in there. Mondjuk vegyük azt a példát, hogy bent ülünk mindannyian. And we had the windows and the doors open. De bent ülünk, de kinyitjuk az összes ablakot. There's a lovely breeze blowing through. És ez a kellemes szél, ami itt kint van, az bejön a szobába is. And we say quickly, let's capture this breeze, let's close the windows and the doors. Hogy de jó ez a szél itt benne a szobába, csukjuk be az ablakot, hogy maradjon itt. In the act of capturing it, you lose it. És abban a pillanatban, hogy becsuktad az ablakot, ott. And that's what we often do in our churches and in our movements. A közösségeinkben, az egyházainkban, a mozgalmainkban sokszor így bezárjuk. The Spirit of God is moving, and then we want to capture it. Az Isten lelke az éppen mozgásban van, és akkor amikor ebben mozgásban van, akkor meg azt szeretnénk valahogy mégis elcsípni. Kind of define it. Valahogy meghatározni. Okay, so that's the first idea. Thank you. Thank you.